Sziasztok! 2024. január 9-e van, a múltkori videómban decemberként mutatkoztam be, hogy december 6-ával, úgyhogy bocsánat mindenkitől. És ugye bejöttek az első fagyások, beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és az volt a kérdés több kommentelőtől, hogy oldom meg ilyenkor ebbe a hidegbe az itatást. Hát ahhoz, hogy itatni tudjak, így több tippet is szeretnék adni. Míg még nem lesz tartós ez a hideg, ugye ez nem lehet végtelenségig ezzel a tippel haladni, de azért hátra segítséget nyújt nektek. Ugye önitatókat használok, és ezekben az önitatókban ti is láthatjátok, hogyha így belevilágítok, azért félig bele van fagyva a víz. A lényeg az, hogy itt a csapon, ahol kellene, hogy jöjjön a víz, ott nem jön. Én minden este csak kevés vizet töltök beléjük, hogy ami belefagy, az ne sok legyen. Tehát a nyulak nagyjából készszák. És az első dolog, hogy forró vízzel fogom feltölteni. És a forró víz maga ugye szépen kiolvassza azt a kis pici kis részt, hogy a nyúl nyugodtan elkezdjen inni. Látjátok, ez ilyen, hát, vagy 60 fokos víz, 60-65 fokos. Nem kell félni, nem fogja megégetni a nyulak száját, mert eleve most is ilyen -6-7 fok van. Még hiába süt a nap, de nagyon hamar a víz az fogyasztható lesz, úgyhogy a nyulak számára. Ez az első dolog. A másik dolog, hogy igyekszek olyan kaját adni nekik, amire nem igénylik annyira a vizet. Tehát először is, ha megfigyelitek, nagyon sok helyen én nem használok szénazsebet, ezt most nem akarok kitérni rá, hogy miért nem. Nem használok szénazsebet, és szénát én alájuk szoktam rakni. Mindig estére adom nekik a szénát, és nagyon szeretik kienni maguk alól reggelig. Viszont a szénától nem lesznek szomjasok annyira, mint bármi mástól. Tehát nagyon minimálisan lesznek szomjasok. És a harmadik trükk, amit még csinálok, hogy magát az ételt is, tehát a takarmányt úgy keverem be nekik, ha jól megnézitek, hogy csak minimálisan van benne táp. Ugye a tápra, hogyha sok tápot adunk a nyúlnak, akkor kezd igazából szomjas lenni, mert az kéri a vizet. Éppen ezért itt kukorica van benne, az alapja zab, tehát több mint 50%-ban zab, aztán tritikálé, kukorica, és a maradék egy 20%-nyi a táp benne. Ezzel fogom megpakolni az etetőedényüket, de előtte, mint említettem, forró vizet fogok használni. Estére ugyanúgy forró vizet fognak kapni, most ők egész este nem ittak, mert befagyott a víz előttük, így ha minden jól megy, akkor most inni fognak. Látjátok, hiába inna ő szegény, mert szomjas. És hogyha pedig tartós lesz ez az idő, és ez se lesz már megoldás, tehát látom, hogy nem fog kiolvadni, akkor jön a hagyományos dobozolás. Konzervdobozok, van összegyűjtve jó pár darab, kb. 40 darab, de ha kell, akkor veszek műanyag tálkákat is, és akkor szépen egyesével minden ketrezbe ilyen kis műanyag dobozok vagy tálkák be, langyos víz nekik, megisszák, este ugyanezt megismétlem, már másnapra ők megszokják, hogy ebben az időpontban számíthatnak vízre, és ilyenkor tele fogják inni magukat. Én ezt az egy megoldást tudtam kitalálni, bár állítólag lenne egy sokkal jobb megoldás, kell hozzá egy napelem, és kellenek hozzá olyan tendek, vagy nem tudom minek nevezik azokat, ilyen elektromos dolgok, amik belemennek, ilyen fűtőszálak, bele lehet tenni így majd a vízbe, és a napenergia hatására nem engedi, hogy befagyjon a víz. Hát, hogy mennyi ennek az önköltsége, vagy hogy lehet ezt megvalósítani, még egyelőre őszinte leszek, gőzöm sincs. Ezt egy magyarországi méhész ismerős ajánlotta. Hát, hogyha bővíteni fogom a nyulászatot, mert mindenképpen bővíteni szeretném, ugye jelenleg 65 fiókkal gazdálkodok, és ezt ilyen 130-ra szeretném felhozni, és ha nem szeretnék nyúlházat csinálni, mert akkor annak nagyon sok
költsége lesz, mert ugye itt csak egy fél lesz alatt van, ami szerintem a nyúltartásra tökéletes, és jár folyamatosan a friss levegő, akkor az egy jó megoldás lehet. Amivel még védekezek, azt is kérdeztétek, mivel védekezek a hideg ellen. Egyelőre nagy hidegek, akkora nagy hidegek nem voltak. Másik dolog, hogy a nyúl nagyon jó bírja a hideget. Nézzétek meg, aki nem tudta, prémje van, nagyon jó prémes állat, és sokkal jobban bírja a -20 fokot, mint akár a +22-t. Úgyhogy ő neki ez egy ideális hőmérséklet. Amit nem szeret a nyúl, és nagyon nem szereti, a nedves és szeles időjárást, és hogyha ilyen van, akkor, bár itt még nem kellett, de ha ilyen lenne, akkor célszerű mindenképpen azt a részt, ahonnan kapja a szelet. Például most a tegnapi nap innen kapta a szelet, nyugati szél fújt, és itt ezeket a ketrecek kapták a szelet, de lényegében, mivel itt oldalról védve voltak, így nem kellett nagyon foglalkoznom a lezárással, de legrosszabb esetben van egy pár OSB lapom tartalékba, tehát egy fél óra alatt össze tudok ütni egy szélfogó oldalt, úgyhogy meg tudom oldani, hogy ne menjen be a ketrecbe. És lényegében nekik elég egy olyan sarok, ahol nyugodtan meg tudják húzni magukat. És amit még tudok javasolni, az pedig a bőséges almozás. Mindenképpen bőségesen almozzunk, szalmával almozzunk. Látjátok, itt is most egy kicsit kiették maguk alól a friss almot, de fogok nekik tenni, ide be is van már készítve. Úgyhogy jó vastagon megszórom, és ugye van még forgács csom is, tehát ilyen gyalult forgács, ami szintén van még vagy 150 zsákka, és azokból fogok nekik beburítani, és abszolút de jó helyük van, tehát nem kell őket félteni. Attól se kell félni, hogyha ilyenkor lefial a nyúl, hogy mi lesz vele, megfagy a kicsi. Az anya, ha jó az anya, akkor gyönyörű fészket épít, és lássátok, itt is összebújnak, hogyha fáznak, és jól megvannak úgy magukkal lényegében, tehát abszolút nem kell őket félteni. Mutatom itt is a lepketarkákat, ők még csak most bújtak ki a fészekből, pont a nagy hideg, amikor jött. Szépen egy kupacban vannak, de teljesen jól érzik magukat. Köszönjük, jó vagyunk. Úgyhogy nem fagyik be a fenekük. Hát röviden és tömören, köszönöm a figyelmeteket. Ha még új vagy a csatornámon, akkor kérlek egy lájkot, hogyha tetszett a videó, akkor tegyél, és iratkozz fel a csatornámra, ha még szeretnél ilyen videókat látni. Illetve, hogyha vannak kérdéseid a nyúltartással, tenyésztéssel kapcsolatosan, akkor nyugodtan tedd fel, mindenféleképpen fogok rá válaszolni. Sziasztok!